hátba! Hé, kerek! Állj csak meg! Mi van? Mit néz nekem? Ember! Te mit csinálsz nekem? Is kéne menned a járdán, te! Várjál! Bika! Amúgy te nem voltál fent a Youtube-on? Kérhetek egy aláírást? Nem. Te vagy az a rapper, aki azt énekeli, hogy soha többé nem lesz fordító, nem te vagy az a gyerek? De, az vagyok. Várjon. Vagy akkor leszel a haverom, bro? Aha, lehetek. Jó, akkor menjünk. Várj, akkor veszek egy jobb kocsit. Tessék, itt egy jobb kocsi, gyere. Szállj be. Hát én nem tudok vezetni, ember. Hát szállj be, én bírok vezetni. Hova? Itt van nálam a jogsim. Hát be se köszöntünk a videóba. Ez... Na bro, itt vagyunk. Igen, itt vagyunk. Ez lenne a házad. Mindjárt, még nem... Na, itt van a háza. Hát ez elég... űrhajós. Jó van űrhajó is. Te miért vagy űrhajón? Hát be űrhajóba megyünk, gyere. Gyere, menjünk az űrbe! Ne, várj! Ó, gyere. Hol Hol vagy? vagy? Itt vagyok. Hol vagy? Fent. Csak fent. Gyere, itt vagyok. Most komolyan űrbe akarsz vinni? Gyere. Nekem mindegy, csak akkor a holdra menjünk, vagy a napra. Hát akkor... Menjünk a halálba! Na menjünk! Jéhé! Menjünk a halálba! Felveszem a sisakon, várj. Várjál, felveszem a Hát szikásomat. minek? Hát minek? Minek az? Hát nem kapunk levegőt, ember. Úgyis a halálba megyünk. Hát, amúgy jaj, de mindegy, nem baj. Van nekem kopoltyú. Megoldom avval. Ó, na mindegy, menjünk! Jéj! Menj már innen. Fogadd el! Nem fogadom el. Mit? Na, 3-ra megyünk. Várj, hogy üljek le? Olyan ma oda! Na, hogy? De nem akarok, én akarok itt ülni. Na, ide jövünk, vagyis oda. Na, belső. Hova megyünk? Vá! Hol vagyunk? Itt megyünk, tessék. Ez hol van? Nem is vagyunk a űrben, ez csak egy AI. Nem éjjel, mindjárt megyünk. Mindegy, na gyere bro, játszunk egy kis Roblox. Gyere. Bro, jössz Roblox? Igen, gyere, üljünk le. Hé, füstöl! Mi? Békéljük! Ne, megfogunk, most megyünk a űrbe. Nem? Gyere! Alert! Most megyünk fel? Vagy van egy tervem! Gyere bro! Ah! Ja, Leestem, segíts! hol vagy? Leugrottam. Eltört a lábad, vagy mi? Nem, csak beütöttem a popómat. Ja, az eltört, ugye? Ja. Hogy tud eltörni a babót? Hol megyek most vissza hozzá? Ágél, oda megyek. Itt vagyok a 11-es háznál. Jó. Jó, én tudom, menjünk egy repülőre és menjünk fel. Jó. Nem. Gyere ma, bro! De várjál, de hogy kell a másik házat? Nem kell. Fúj, jó. Gyere ide a... Gyere ide a... Verdába! Bro, hát gyere ide. Gyere ki, bro! Én már itt vagyok. Jó, Verdán van, gyors! Hallod? Nézed csak, hogy driftelek!
Csú, ez én vártam. Mi azt kell nézed már? Na gyere verseny akkor. Na jössz verseny? Hogy gyere? Na gyere. A rendőrségünk. Jó. Mi jó? Turból kell! Én nyertem! Nem te nyertél. Na menjünk, hol van? Köves, bro! Köves! Gyere, köves! Azt hiszem el kell menni. Ne! Mi van azzal a kocsival? Na gyere! Tudod, hol vagy? Itt vagyok! Gyere már! Turbotló. Gyere, köves! Hol vagy? Itt vagyok, itt driftelek! Ja, hagyd driftelsz! Nem neked megyek! Túr. Ne! A drága kocsi! De hogy drága, olcsó. Nem drága, olyan gyors! Na gyere, bro! Zuhanjunk egy kicsit. Várj, állj meg! Teszteljük le, hogy ez működik-e. Működik? Ez nem működik! Hagyjál, menjünk, gyere! Nem baj, rablók vagyunk. Menjél! Füstöl a repülő. Nem tudom miért, de menjünk! Bro, gyere erre! Ezt De meg maradjunk. kell tenni. De ne! Hol az ártőernyő? Jump! De nézzük el, leugrok. Eltört a lábom. Menjünk! Merre menjek? Bro, egyáltalán hallasz? Igen, hallak. Nem működött az ártőernyő. Kicsápoltam. Én túléltem. Én nem, én nekem eltört a lábam, és nagyon fáj. Várj, bro, érted, megyek? Itt vagyok a rendőrség mellett, a spagnál. Várj meg ott. Megyek. Várjál. Hol van az a kocsi? Itt van. Jövök már. Maradj ott és megyek. Na, nyugi, már jövök. Hol vagy? Itt vagyok, várjál, gyere a csúszdához. Én nem bírok, mert eltört a lábom. Akkor várj meg. Na. Várj, oda megyek. De ne üssél rá, itt vagyok a földön. Nem baj, tessék, na, szállj be. Meghaltam. Gyere be. Várj, nem, ez nem jó kocsi. Nem, meghaltam. Meghalt a gyerek, nem baj. Akkor ezzel menjünk. Újra élettem, na mi van? Várj, állj meg, gyere fel ide és viszlek a kórház. Nem kell minek kórház. Na, Túlélek nézzetek, mit mindent. tudsz. Mit élsz tud te? Hogyha Fortnite-ba veszítesz, akkor meg ordítasz. És te is Fortnite-os profi. Mit mondtál? Jó hallottam. Tessék, lelőlek! Állj le! És el is lőttelek. És agyba lőttelek. Mit mondtál? Agyba lőttelek. Hülye Nem lettél. mutassam a legújabb ruhámat. Mi? Ez milyen, de ez a legjobb szett. Nézd meg, az meg milyen hülye szett. Össze-vissza van, nézd meg az enyémet, neked tök jobb. Az olyan szar, hallod. Milyen szar? Jévig energiaitanos a nadrágok. Azt a... Nem, dumáljál a pofádról. Te pofázol. Menjen. Mit elvittem a kocsidat. Hozd vissza! Béla. Most azonnal befejezed! Vagy Fortnite-os fegyverrel lelőle. Nézd meg! Nézd meg, ez az igazi Fortnite-os fegyver. Nézed csak az enyémet, milyen színű. Pam, piu. Vagy gyere, akkor gyere Fortnite, menjünk haza. Beszoktad? Van nálam igazi soti, úgyhogy vigyázz a hátra, mert Ó, bevágom. szállj be a tankba. Menjünk a tenger. Minek a tank? Hogy megöljelek vele, teszteljük le, hogy ki erősebb Fortnite-ba. Gyere ide! De nem lehet Nem kápásra lőni, nem! Hogy kell lőni? Na,
lesz. Nem talált! Na bro, szállj be a tankomba! Nem, itt van az enyém. Nem vagyunk haverok, menj innen. Menj innen te! Gyere a traktoromba! Menjünk valahova! Bro, gyere! Hol vagy? Én. Szevasz, te nem vagy jó barát. Mit mondtál? Gyere a tenger! És menjünk a hajóval! Elmegyek a világűrbe. Hogy? Hol vagy? Én otthon. Gyere fel, én vagyok, itt vagyok fent! És le fogok ugorni, és meglátod ki a profi! Hogy túléltem 100 kilométert. Hol vagy? Ahol te nem. Eltört a lábam! Nem, meghaltam! Bro, mindjárt már 17-e. Jó van, és? Hát Most csak holnap még bírunk játszani. már vége a videónak. Nincsen még mindig megy az videó. Nem azt mondom, a rapped videó. Nincsen még Jó. vége. Bro, csináljunk egy rappet. Bro, hol vagy? Na jó, viszlát, találkozunk 2 év múlva. Jó. Találkozunk. Eltelt 2 év. Eltelt 2 év. Ma új ruhát kell csinálnom. Jé. Új ruha. Szólok, ha kész vagyok. Ez rendes lesz. Mulcsiba. Ja, ez. Edgar. Na, én kész vagyok. Én meg nem. Legyünk 0.9-ek magasságban. Hol van? És itt találkoztunk a Várj, rendőrségnél. Jó, várjál. Csak én még megcsinálom, azt nem.
Én mindjárt kész vagyok. Hogy kell új házat csinálni? Tudom. Hogyne? De házat nem tudom, hogy kell. Itt van a Szabinak a traktora. Hol vagy? Megvan. Itt vagyok a rendőrségnél. Ja, megyek. Hú, milyen jó parkúros vagyok. Megyek. Itt vagyok a rendőrségnél. Itt vagyok a rendőrségnél. Én is. Azt, hogy porolok, ahogy megyek, annyira ideges vagyok. Ha 3, 2, 1, mehet. Te meg mit keresel itt? De mit keresel itt? Én csak mentem volna dolgozni a reaktorhoz. Nézd meg, te ezt meg tudod fogni? Beleestem a reaktorba, és van egy képességem, hogy meg tudom fogni ezeket. Na, fogd meg, ha mered. Lemaródik a kezed. Hoppá, Hopp, látod azt a pirosat? Nem pirosat. Mutassak valamit. Bemutatlak a én kis fiamnak. Tudod mi a neve? Na mi? Az a neve, hogy NPC. Szétrúgom most. Takarodj, hagyj el a fiamat, hagyj el! Takarodj át, buzi. Mit mondtunk? Hogyha még egyszer Te is. de figyelj! Hogyha még egyszer eszmeled mondod, akkor mondja a életed. Hogyha rá egy lépést megyek, akkor félharagban vagyok. De hogyha már még egyet lépek, akkor fuss a életedért. Dur. Lelőttelek. Le vagy lőve, ennyit tudtál. Nem tudtál találni, béna! Én tanítottam meg neked, mi az a fegyó! Ja, én tanítottam meg pont! Haha, meglőttelek! És Szevasz. tudtam, hogy mindig is noob voltál Fortnite-ban és Robloxban. Tudtad, hogy te vagy... Jaci, ne pofázzál, ha nem tudsz. Igen? Még mindig lassú a kocsid. Akkor fogd be azt a legkis pofádat, te buzi. Buzi. Mindig is béna voltál, szánalmas tök. Ja, száll meg 100-szor elverde. Mondj magadnak nemet. Te is mondd magadnak az életedről.
Inkább ne törődj. Most rád megyek. Most beszélni, mert Itt a nem egész tudok. csapatomat. Bemutassam neked, mi az a Stumble Guys csapat. Hogy azt emlékezz, nagy Noki csapat, ja. Hol vagy te? Gyere ide! A Fortnite-osok a legjobbak. Milyen Fortnite? Még azt sem tudod, hogyan kell ugrani. Én tudom, hogy hogyan kell ugrani. Hanyadikos vagy? Szánalmas. Ja, Ez a kocsi kit elloptad? A picitól. nem, senki, én nem az enyém, nem tudom ki. Akkor gyere. Hanyadikos vagy? Hülye gyerek. 12-es hülye gyerek. 12. és 12 éves vagy még csak hülye gyerek. Milyen 12, milyen 22 vagyok, te nem is 17 vagyok, te maradjátok, kussoljál. Tudod mit? Egy év múlva, Tari, akkor ha 13 évesek leszünk, akkor mondd nevet. Te is. Csináljuk meg a skinninket. Utána itt lesz vége majd. Én most fulloson leszünk, nem érdekel. Oda, az enyém már meg van változtatva. Hogy kell úgy házat csinálni? Hallod, én újra belépek, várja. De nem tudom, hogy kell új házat csinálni. Jó. Még a reaktoros buzi itt pofázott egy hogy te nem tudsz semmit. Még a reaktorában ott velősködött. Na, akkor meg lehet mindenki fogva. Na, én nekem kész. Eddig a videó 23 perces. Bro, találkozzunk. Hát itt vagyok a rendőrségnél. Várjál, csak... Na, megyek. Na. Na, én is itt vagyok. Na, én itt vagyok a rendőrség előtt. Hát én meg hintázok. Hol vagy? Hintáz, a csúszránál. Na, bro, itt vagyok. Hintázok. De gyere, ugorj ki. Te meg mit hintázol itten? És te? Taknyos póca. Milyen lány vagy? Kussoljál már. Milyen lány vagy? Milyen lány? Kussolj már. Hát miért van ilyen hosszú hajad, te lány? Tudod miért? Mert én vagyok 6ix9ine, tudtad? Az ki a fasz? Olyan népszerű vagyok.
Nézd meg egyik videómat, a sállelelálát. Ott van még ottan. Nők benne vannak mindenek. De meg ilyen szar, hogy én vagyok a legjobb rapper a földön. Hol vagy? Persze, én vagyok a legjobb rapper. Meg van bandám is. Jobb, ha vigyázol velük. Te is. Ők itt a Skibidi Stumble Guys-osok. Mondjam, azt nem ülgász, te ezt nem ülgász fanost. Hol vagy te? Na gyere, idehozom egyiket. George itt van. Ó, Hol csak... vagy? Itt van George velem. Na, mennyi feliratkozód van? Nekem. Várja, megnézem a telómon. Mindjárt mondom, azt elájul. Úgy vagyok fent, hogy 6x9 ine. Na, elmondom 22,5 millió. Megmutatom a legnépszerűbbet. Most ezt én... Látod, milyen komoly zenék vannak? Hagyjál már! Mit hagyjam ma? Több feliratkozód van. 1,5 milliárdan jöttünk. Jaj, hát hallod, hát nekem 120 millió feliratkozóm van. Nem is... Itt van meg ez is. Én vagyok Mr. Beast. Én vagyok Mr. Beast. Mr. Beast, ja. Pénzet osztogatod a nézettségért. 267 millió feliratkozóm van. De jó, neked legalább van hamis néved. Van ott a hamis Mr. Beast. Milyen hamis Mr. Beast? Én vagyok az igazi Mr. Beast. Mi? Mr. B, hallottál ezt a mémet? Mr. Beast. Na jó van, én mentem. Na csá. Látszok. Ennek a videónak most. Ennek a videónak annyit, a szevasztok.